A tavalyi 24-ről 7-re csökkent az idei nyáron a Balaton áldozatainak száma. Ez derült ki a viharjelző rendszer leállásával kapcsolatos tájékoztatón. A hagyományokhoz hűven idén is október utolsó napján áll le a rendszer a Balaton mellett a Velencei, a Fertő és a Tisza tavon is. A jó idő miatt sokan még mindig vitorláznak vagy horgásznak, de nekik holnaptól nem segít a viharjelző. A szokatlanul jó időben még kajakos is evezett a Balatonon délelőtt, de sokan horgáztak és vitorláztak is. Ők azt mondják, hogy komoly segítséget jelent nekik a viharjelző rendszer, mert azt figyelve tudják, hogy mikor kell a vízről biztonságos helyre menniük. Hatásos, mert figyelmezteti az embereket, hogy abba kell hagyni. Először ugye mindig megvan fokozatos része neki, és mikor már nagyon, akkor úgy is tudjuk, hogy akkor a halak se érnek, akkor össze kell csomagolni, azt el kell menni haza. Ennyi. A rendszer idén jól működött, bár az átlagosnál kevesebb dolga volt. Nagyon sok dolguk azért az idén nem volt a viharjelző lámpáknak. Mondhatnám azt, hogy 10-20%-kal kevesebb ideig kellett működniük, mint a korábbi szezonokban átlagosan. A vízirendészet vezetője szerint a tavalyi 24-ről 7-re csökkent a Balaton áldozatainak száma, ami az összehangolt munkának köszönhető. Meteorológiai szolgálat mellett, az OKF mellett, az RSOL mellett mindenképpen kiemelném a vízimentőket. Hiszen a vízimentők olyan standokon, olyan heroikus tevékenységet végeztek, hogy sok esetben az újraélesztések és a sikeres újraélesztések garantálták azt, hogy ez a vízbefulladási szám ez nem emelkedik tovább, sőt markánsan csökken. A Balatonon jövőre az eddiginél is több viharjelző lámpa lesz, ugyanis továbbfejlesztik a rendszert a következő szezonra. Szeretnénk további viharjelző állomásokat telepíteni a jobb láthatóság érdekében, és egyedülálló módon szeretnénk 3 olyan viharjelzőt elhelyezni, ami a tó közepén fog üzemelni. A szakemberek mindenkit arra figyelmeztetnek, hogy mielőtt vízre száll, alaposan tájékozódjon, és csak biztonságos időjárási körülmények között hagyja el a szárazföldet.